Vicces Vilmos vagyok. Alias Csillagvándorosi Vilmos. Munkamester. Majd ne arra kutyatok már, srácok, de ez mind annyira hallhervasztó és ultra uncsi, hogy mindjárt elalszom. Ti tényleg nem szoktatok csinálni semmi izgalmasat? De! Teli holdkor! Teli holdkor gyakran! Kimegyünk a sziklaszértre a tengerparton. Teli holdkor. Viszem a hálómat is. Fölmászunk a sziklaszért legtetejére, és megvárjuk, amíg a denevérek kirepülnek a barlangjukból a holdfénybe, és akkor a hálóval elfogjuk a denevéreket, mint a halakat, és a húsukat megsütjük, és a szemükből pedig pont ilyen gallért csinálunk, mint ez itt. És a levegőben lebegve kergetik a napot a bolygók körül, egészen addig, míg újra vissza nem térnek a barlanghoz, hogy elaludjanak. Ennél nincs szebb és izgalmasabb a világon. Igen, és olyankor mindenki énekel örömében, és pillangókkal van tele az egész világ. És annyira boldogok és izgatottak vagyunk, hogy a boldogság az a következő pillangóvonulásig kitart. Nézni a pillangókat, aha! De hát én valami olyat akarok nektek mutatni, srácok, ami ennél sikkel sokkal überizgalmasabb. Ráadásul különleges kiárusítási csomagban, akció-pakciós csomagban, kiárusítási kedvezménnyel. A kék bolygó a darabnak a címe, és gyerekdarab. Kicsit félelmetes a fizimiskád, mit szólnak hozzád a gyerekek? Hát tapasztalatom szerint csak a felnőttek félnek tőlem, mert a gyerekek tökéletesen a helyemen tudnak kezelni. Én nem vagyok jó fej, és ők ezt nagyon hamar kiókumlálják. És a szülők akkor félnek tőled, és mi az, ami miatt te igazán félelmetes vagy? Mert borzalmasan nagy a karizmám, és az a helyzet, hogy mindenki bedől nekem elsőre. Szerencsére a gyerekek elég okosak. Aztán hamar rájönnek, hogy a karizma nem minden. Itt a próbák során nagyon sok gyerekkel találkoztál. Mennyire félemlítetted meg őket, illetve mi az, amit mondjuk te tanultál tőlük? Hát tulajdonképpen erre a kérdésre egyáltalán nem lehet válaszolni, mert én egyáltalán nem vagyok félelmetes, hanem nagyon-nagyon jó fej, szeressenek, könyörgöm, szeressenek. Igazából szóhoz se jutok, annyira lehengerlő a te karaktered. Gyerekek tanultak tőled, vagy te tőlük? Szóval nem hagyod ezt a kérdést. Nagyon-nagyon jó riporter vagy, és tulajdonképpen azt szeretném inkább én kérdezni tőled, hogy eljössz-e megnézni ezt az előadást, mert akkor meglátod, hogy hogyan reagálnak a gyerekek, és hogyan reagálhatnának a felnőttek, hiszen te végül is felnőtt vagy. Tényleg sokkoló, megértem, hogy a felnőttek egy kicsit beparáztak tőled, de beszéljünk komolyan is tudsz beszélni? Természetesen. Most. Tehát a gyerekekkel az van, hogy a gyerekek mindent tudnak, tényleg. Tehát nagyon hamar, szerencsére a helyén van a szívük, és nagyon hamar rájönnek arra, hogy manipulálni akarom őket, bár ezt a szót nem biztos, hogy ismerik, de egy csomó horror lényt ismernek, tehát lehet, hogy ismerik ezt a szót is, és onnantól fogva arra buzdítják a színész gyerekeket, hogy ne higgyenek nekem. Ami egyébként nekem nagyon fáj. Nagyon fáj. Kicsit sírok belül. A kék bolygón élsz te is, és hát de hogy élek a sokan kék mások. Én Csillagvándorosi Vilmos vagyok. Vándorlok az egész univerzumban, sőt a multiverzumban is. Történetesen ezen a történet, vagy ebben a történetben éppen megérkezem a kék bolygóra. Igen? Milyen ez a kék bolygó? Mesélj erről egy picit. Istenem, annyira szép az a bolygó. Hát kék, sok benne a víz. Van néhány sziget.
Azon élnek gyerekek, nagy boldogságban, nagyon fiatalok. Ez nekem nagyon fontos, hogy ők nagyon sokan vannak, és nagyon fiatalok. Igen. Gyönyörű a bolygó, tényleg. Egyébként élvezett ott élni, és hát élvezett megérkezni is. Hogyan fogadtak, amikor megérkeztél erre a bolygóra? Kitörő örömmel, ovációval természetesen. És meddig maradsz, vagy egyáltalán mik a céljaid itt a kék bolygón? Hát ha elmondanám, akkor meg kellene, hogy öljelek. Nem, hát nem mondhatom el, hogy mik a céljaim, hát akkor miért jönnél? Egyébként az, hát neked mi a célod az életben? Az, hogy boldog legyél, nem? No. Többé-kevésbé. Hát nekem is az. Boldog akarok lenni. Sőt, azt szeretném, hogy mindenki más is boldog legyen. Méghozzá pontosan úgy, ahogy én akarom, hogy boldogok legyenek. És szerinted, hogyha valaki téged meglát, akkor boldog? Természetesen igen. Látom a szemedben az örömkönnyeket. Na, mesélj egy picit a lakókról, akik a kék bolygót lakják. Milyen emberek ők? Nagyszerű, nagyszerű, okos, furfangos kisgyerekek, és hát mondtam már, hogy nagyon fiatalok. Nagyon kedves, jóra való gyerekek, szeretik egymást, barátságban élnek, amíg meg nem érkezem, persze. Nem félsz attól, hogy esetleg ők meglágyítják a te szívedet, és nem leszel ilyen gonosz? Én nem vagyok gonosz. Én nagyon jó vagyok. Én nagyon szeretem saját magamat. És a gyerekeket is nagyon-nagyon szeretem. Elmondom még egyszer, nagyon-nagyon szeretem. De hogyha magadat ennyire szereted, akkor az önzőség. Ne! Én pont annyira szeretem a gyerekeket, mint magamat. Pont úgy, pont olyan okos, bölcs szeretettel, ami egyáltalán nem követelőző szeretet. És nem szoktam hazudni, nem. Még mielőtt megkérdeznéd, nem. Soha életemben nem hazudtam. Nagyon kis fura figura vagy te. Nem vagy a fura! Na és mi lesz, hogyha elmész erről a kék bolygóról? Hát, gondolom elmegyek egy másik bolygóra, ahol ugyanúgy boldoggá teszek mindenkit. Melyik lesz a következő bolygó? Meg lesz a következő, az Alpha Centaurira megyek, az Alpha Centauri rendszerbe, és akkor ott majd meglátjuk. Hát amelyik a leginkább lakhatónak tűnik. Egyébként nagyon jól elboldogulok a baktériumokkal is. Azok igazán jó fejek. És nem állnak ellen általában. A következő utazásaidat is láthatjuk majd? Hát persze, ha nagyon szépen megkértek, akkor minden bizonnyal elmesélem, hogy merre jártam, hogy hová tartok, meg ilyenek. Köszönjük, nagyon várjuk. Igen, és ha esetleg meg akarnád kérdezni, politikai karriert is fontolgatok. Szóval szavaz rám! Tűnjön innen az eső! Van erre egy csodálatos ötletem. Nézzetek fel! Ezt én nem lehet. Akarjátok, hogy eltűnjenek a felhők? Igen! Aki szereti, hogy eltűnjenek a felhők, tegye fel a kezét! Lássuk csak, ez egy szavazás! 1, 2, sok! Akkor ezt megszavaztuk, te! Nézzétek a felhőket az égen. Haj, de nincsen bennük semmi izgis, mi nem akarjuk folyton őket bámulni. Mi sokkal inkább repülnék, na az az igaz elvizgis! Szerintem teljesen olyanok, mint egy csoport apró gyapjas bárányka, akik épp most pisilnek le titeket! Még jó, hogy nem kakilnak! Na, mit lehet csinálni egy csoport apró idegesítő báránykával? Hogy lehet ők megszabadni? Haj, hát el kell őket ijeszteni! És mi ijeszti el a bárányokat? Tigris, legyen fartos, jó? Na figyeljetek! Milyen? Ez mi ez? Kutya! Hát ez nem egy mi ez, ez egy nagy, tortas, farkas! Farkas, acsarogjál, vicsorogjál, űzd el innen a sok bárányokat!